Szervusztok, Norbi vagyok. Ma a Kaposvári stadionban vagyunk, ahol megnézünk egy Ardenburg Omicron M 1800 pluszos talajmarót, illetve egy Boxer PI forgóboronát munka közben, ugyanis ügyfeleink éppen itt dolgoznak, stadion felújításban, illetve a stadion gyepének felújításában foglalatoskodnak. Gyertek, nézzük meg a gépeket munka közben. Szakács Krisztián vagyok, a Kriszgasz építőipari Kft. Ügyvezetője, az Atrium 88 építőipari Kft. Projektvezetője. Tevékenységi körünkben élőfüves és műfüves és egyéb speciális burkolatú sportpályák építése és a sportpályákhoz kapcsolódó egyéb opcionális pályaelemek, mint a pályavilágítás, automata öntözőrendszerek kialakítása, labdafogóhálók és egyéb tevékenységek tartoznak. Jelenleg a Kaposvári Rákóczi stadion élőfüves centerpályájának újjáépítését végezzük. Az utolsó előtti mozzanatként, mielőtt a pálya területére rákerülne a gyepszőnyeg, különböző speciális anyagok felhordására került sor. Az úgynevezett gyeptartó réteg a nemzetközi szabványoknak is megfelelő speciális homokból, szerves és szervetlen anyagok kijutatását követően készül el. A homok és a különböző anyagok összekeveréséhez vásároltuk az Agrohof Kft-től egy talajmarót és egy forgóboronát. A talajmarót már egy éve használjuk, csak jót tudok róla elmondani, a forgóboronát pedig ezen a pályán használjuk először.